A méhészet komoly szakmunka. Sokirányú ismeretet igényel, egyidejűleg nagy gyakorlatot is. Szellemi és fizikai munka egyszerre. Dr. Vice Ernő. ...31 év. Ennyi ideje méhészkedem. Eleinte munka mellett csináltam, később már főállásban. Szívesen gondolok vissza a régi időkre. Akkoriban sem volt könnyű, de valahogy minden egyszerűbbnek tűnt. Rengeteg dolog történt ennyi idő alatt. Nem csoda, hiszen a méhészetben nincs két egyforma év. Talán ezért van, hogy a mai napig tanulok. Ez a szakma mindig tartogat valami újat. A méhesben teljes a nyugalom. A számvetés időszakát élem. Számvetés az elmúlt évről, tervezés az új évre. Ilyenkor van a legtöbb időm a műhely munkákra. Átnézem a raktárban tárolt kaptárakat. Ellenőrzöm, fertőtlenítem őket. Új kereteket készítek a következő méhészeti idényre. Szögelek, fúrok, drótozok, aztán műlépet olvasztok. Nagyon sok kell belőle ahhoz, hogy minden méh családnak elegendő jusson. Tél közepe van. A kaptárok kijárójában öreg, elhullott méheket látok. Már elvégezték a feladatukat. Odabent viszont nem áll meg az élet. A méhek nem alszanak téli álmot. Telelőfürdben vészelik át ezt az időszakot. Hallgatással ellenőrzöm, hogy minden rendben van-e odabent. Az egészséges átteleléshez folyamatos, egyenletes hideg szükséges. Az elfogyasztott élelem mennyiségéről és a fürt mozgásáról a leesett viaszdarab maradványok árulkodnak. Ezeket rendszeresen megnézem. Tavasz közeledtével a napsütés egyre erősebb. Lassan melegedik az idő. Körbejárom a méhest. Megtisztítom a kijáró nyílásokat. Ez minden, amit most tehetek. Amint 10 fok fölé kúszik a hőmérséklet, a méhek is kimerészkednek. Ez az úgynevezett tisztuló kirepülés. A kaptárban a méh anya elkezdte a petézést. Nem sokára a hó és a jég is olvadásnak indul. A nappalok hosszabbodnak, és a téli nyugalmat felváltja a tavaszi zsongás. Nekem tavasszal jön el az új év. Izgatott vagyok, régóta csak erre várok. Itt az első nagy átvizsgálás, amikor kiderül, sikeres volt-e az áttelelés. Ez a méhész mester vizsgája. Védőruhába öltözöm és begyújtom a füstölőt. Fertőtlenítem a szerszámokat. A kaptárkijáróknál szűkítőre cserélem az egérrácsokat, ezzel is segítve a korai virágporhordást. Ezután jöhet a kaptárbontás. Ilyenkor ellenőrzöm, hogy a méh családok hogy vészelték át a telet.
Kitakarítom a higiénikus ajdeszkát. Megszabadulok az elhullott méhektől, a felhalmozott viaszmorzsáktól, aztán gázperzselővel fertőtlenítem a több részből álló rakodókaptárat. Ezután helyre teszem a kaptárrészeket. Rendezem a méh családokat, és felmérem az élelem készletét. A fedett mézes kereteket felvillázom. Ez ösztönző hatással van az egész családra. A méhek áthordják az eleséget, az üressé vált sejteket pedig rövidesen bepetézi az anya. Visszarakom a takarást, hogy a méhek által megtermelt hő a kaptárban maradjon. A méheknek is szükségük van vízre, főleg ilyenkor a fiasítás neveléséhez. Az itatójukba elegendő langyos vizet töltök. Sajnos nem minden méh család éli túl a telet. Egyre többet hallani a nagy téli pusztulásokról. A méhész is ember, előfordul, hogy szakmai hibát vét. Vagy rajta kívülálló okok miatt kerülnek veszélybe a méhek. Kevés vagy rossz minőségű élelem. A varroa atka és más élősködők, betegségek. Növényvédőszerek miatt legyengült immunrendszer. És még sorolhatnám. Betegségek is fenyegetik a méheimet. Egész évben figyelnem kell, máskülönben teljes méhcsaládok pusztulhatnak ki. Az egyik veszélyt egy spórás egysejtű kórokozó, a nozéma, más néven gyomorvész jelenti. A költésmesszesedést gombafertőzés okozza. Vírusok terjesztik a tömlős költésrothadást. Még veszedelmesebb a baktériumok által terjesztett európai költésrothadás és az amerikai nyúlós költésrothadás. Ha ilyet észlelek, azonnal értesítenem kell a méh egészségügyi felelőst és a hatósági állatorvost. Ahogy az idő melegebbre fordul, felpezsdül az élet a méhesben. A természet lassan ébred téli álmából. A növények egymást követve borulnak virágba. A méhek alig várták, hogy újult erővel ismét szorgos munkához láthassanak. Nektárt és virágport gyűjtenek a gyümölcsfáimról, méhesemtől nem messze pedig egy virágzó repcetáblát is látogatnak. Ilyenkor van a legtöbb munka. Számomra mégis ez a legszebb időszak az évben. Most alapozom meg az egész évet. Az ilyesmi mindig nagy gondosságot és odafigyelést igényel.
A méh családok jó ütemben fejlődnek. Ilyenkor tetőzik a család egyedszáma, ami körülbelül 60 000 méhet jelent. Jól időzítettek, mert már az akácfák is virágoznak. A fészek könnyen túlzsúfolódik, ezért bővítenem kell. Újabb fiókokat és kereteket adok a méh családoknak, hogy legyen hely az új nemzedéknek és a behordott nektárnak. Ilyenkor megnő az építési hajlam a méheknél, és ha nem vigyázok, zugépítménnyel töltik ki a szabadon hagyott helyeket a kaptárban. Ennek megelőzésére műlépes kereteket rakok be nekik. Azokra építik fel viaszból az új hatszögletű sejteket. Behelyezem az anyarácsot is. Ez akadályozza meg, hogy a méh anya olyan keretekbe petézzen, amibe a dolgozóknak kellene a mézet hordania. Abban a családban, ahol minden rendben van, egészségesek a méhek és van megfelelő mennyiségű élelem, egyszeriben feltámad a szaporodási ösztön. Ezt hívják rajzásnak, ami a méh családok természetes szaporodását jelzi. Először új anyákat nevelnek. A méh anya ugyanolyan petéből kell ki, mint a dolgozó méhek, csak az anyabölcsőben fejlődik. A különbség az, hogy az anyák más táplálékot kapnak, mint húgaik. Ők egész életükben méhpempőt vesznek magukhoz. Ez a táplálék teszi lehetővé, hogy a dolgozó méhekhez képest 5 nappal korábban csaknem dupla súllyal, kifejlett nemi szervekkel jöjjenek a világra. Mielőtt kikelne az új nemzedék, a kolónia egy része feltöltekezik az útra való mézzel, és a régi anyával kirajzik a kaptárból. Az anya felrepül egy fa ágára és megkapaszkodik. A többiek követik, és hamarosan egy hatalmas méhfürtöt alkotnak. Eközben a kutatóméhek megfelelő lakóhelyet keresnek az új kolóniának. A régi családban a fiatal anya bejárja a kaptár minden szegletét, tütülő hangjával és feromonnal jelzi, hogy mostantól őt kell támogatni. Amint lehet, párosodik, aztán az élet visszazökken a rendes kerékvágásba. Mi, méhészek próbáljuk megakadályozni, szabályozni a rajzást, de nem mindig sikerül. Ilyenkor megpróbálom befogni a rajt. Először rajládákba, aztán új kaptárba telepítem őket. Ahogy az akácvirág lehullatja szirmait, beköszönt a nyár. A méh családok a virágzó méhlegelőkről próbálják begyűjteni a mindennapi betevőt. Egyre melegebb lesz az idő. A folyamatos vízutánpótlás létfontosságú. Ilyenkor fokozottan felügyelek az itatókra. A víz nem csak a szomj oltására, hanem a méz higítására és az álcák táplálékának előkészítéséhez is nélkülözhetetlen. A párolgás révén a kaptárok hűtésében és páratartalmának szabályozásában is alapvető szerepet tölt be. A legfontosabb feladat most a szellőztetés.
A kaptár ideális hőmérséklete 35 Celsius fok körül van. Hogy elkerüljék a túlmelegedést, a méhcsalád szellőztető méhei potrohukkal a kijáró felé fordulva a szárnyaikat gyorsan rezegtetik, így hajtva ki a meleg levegőt a kaptárból. Helyszíni szemlét tartok. Most virágzik a legfontosabb és a legnagyobb területen termesztett méhlegelő, a napraforgó. Mivel telephelyem közelében nincs napraforgó tábla, ezért úgy döntök, hogy elvándoroltatom méhcsaládjaimat. A vándorlás azt jelenti, hogy a méhész egyik helyről a másikra költözteti méheit, telephelyet vált. Mindez alapos szervezés mellett megfelelő engedélyek és igazolások birtokában történik. Késő este kezdjük el a pakolást. Füstöt használok, hogy behúzódjanak a méhek, majd bezárom a kaptárkijárókat. Fiam és a vejem segít a rakomány fel- és lepakolásában. Hajnalodik, mire megérkezünk a vándortanyára. Lassan itt a nap felkelte. Előkészítem a helyet, ahová a kaptárokat fogjuk lerakni. Beszintezem, hogy stabilan álljanak. Ezután kiengedem a méheket. A kijárónál elkezdik a tájolást. Beazonosítják kaptárjuk pontos helyét a környezetben, majd 5 kilométeres körzetben felkeresik azt a méhlegelőt, amelyről megfelelő mennyiségű nektárt és virágport tudnak begyűjteni. Ez most a jó mézelőfajta napraforgó lesz, ami elég közel található a vándortanyához. Az első felderítő méhek visszatértek a kaptárba. Egy különleges tánc segítségével tudatják társaikkal a felfedezett táplálékforrás minőségét, irányát és távolságát. Végre kezdődhet a nektárgyűjtés és a mézkészítés. A méhek munkája a méhészeknek és a növénytermesztő gazdáknak is hasznos és jövedelmező lehet akkor, ha szakmai együttműködésük kölcsönös. A mézet a méhek saját ellátásukra készítik, de ilyen tömegvirágzást adó, jól nektározó méhlegelőn felesleget is termelnek. Mi méhészek ezért a feleslegért dolgozunk egész évben. Ez jelenti számunkra a fő bevételi forrást. Gondosan kiválasztom a megfelelő alkalmat, amikor elegendő beérlelt méz gyűlt össze a családoknál. Csak a felesleget veszem el tőlük. A rakodókaptárban fiókonként szedem el a mézet. Méhész szaknyelven ez azt jelenti, hogy egyszerre 10 darab keretet veszünk el anélkül, hogy külön meg kellene mozgatnunk a kereteket. Ezt egy nappal korábban szöktető felrakásával szoktam megoldani. A szöktető egy fiókok közé illeszkedő speciális alkatrész. Kis lyukak vannak rajta, így a méhek csak lefelé tudnak menni benne. Ezt teszem be a legfelső mézzel telt fiók alá. A méhek lemennek, én pedig méhmentesen leveszem a mézes fiókot. Időnként előfordul, hogy keretenként kell átnéznem a teljes méhcsaládot. Most épp helyet biztosítok a méhanyának petézésre.
A mézzel teli kereteket óvatosan kiveszem. A helyükre üreseket vagy műlépes keretet rakok, így rendezem el a fészket. Ilyenkor a hagyományos kézi lesöprést is alkalmazom. De leggyakrabban ezt a megoldást szoktam alkalmazni. Szükséges hozzá egy motoros lefújókészülék, ami tulajdonképpen olyan, mint egy fordított lombszívó. A fiókot homlokfalával a szomszédos kaptárra teszem, és az így kifújt méhek a levegőből közvetlenül a kaptárjukba repülhetnek. A mélytelenített keretekkel teli fiókokat hazaszállítom és otthon pergetem ki. A mézes sejtekbe raktározott, érett mézet a méhek vékony viaszréteggel fedik le. A mézes keretekből a mézet akkor lehet kipergetni, ha a viaszréteget eltávolítom a fedelező villa segítségével. Ezt a műveletet nevezzük mi méhészek fedelezésnek. Ezután a keretek a pergetőgépbe kerülnek. A méz a lépekből a centrifugális erő hatására kicsapódik oldalra. Onnan lefolyik a pergető aljára, ahonnan egy csapon keresztül egy méztároló edénybe engedem. Ha tele az edény, szűrőn keresztül hordókba öntöm. A teli hordók tetejét lezárom, és egyéni jelöléssel látom el őket. Nyár vége felé járunk. A napraforgó elvirágzott, magjai megértek. Gyümölcsfáimon is bő termés fogad, köszönhetően a méhek beporzó munkájának. Méh családjaim már az otthoni telelőhelyen vannak. A méhek, és velük együtt én is, a térre készülünk. A család összébb húzódik, egyre kevesebb a fiasítás, viszont egyre több az eltárolt virágpor és a mézkoszorús téli élelemmel teli keret. A nyárvégi napfényes órák még kedveznek a virágporgyűjtésnek. Nekem is kaptárt kell bontanom, hogy a családokat átnézve segítsen felkészülésüket a térre. A hímméhekre, akiket a méhész szaknyelv heréknek hív, éppen rossz idők járnak. Kiűzik, kidobják őket a kaptárból, mint felesleges fogyasztókat. Ezt nevezzük hereűzésnek. Az ő idejük lejárt, nem lesz már rájuk szükség. Egy méh család mézszükséglete a téli időszakban 15-20 kg. Az eleség zöme már a kaptárban, de még folyamatban van az úgynevezett serkentő etetés, hogy a méh anyák petézési kedve ne csökkenjen. A lerakott petékből ilyenkor kell ki az áttelelő állomány nagy része. Víz és répacukor keverékéből megfelelő arányban cukorszirupot készítek. A szirupot az etetőtálcákba öntöm, ahonnan a méhek szépen elhordják. Nagy odafigyelést igényel az utóbbi években rendkívül súlyos méhpusztulást kiváltó ázsiai méhatka, más néven varroa-atka elleni küzdelem. A varroa-atka az 1970-es évek elején jelent meg Magyarországon, és azóta nincs hazai méhcsalád, ami ne lenne fertőzött ezzel az élősködővel. Nem csak itthon, hanem a világ minden táján ez az egyik legfontosabb méh egészségügyi probléma. Az atkák megtapadnak a méheken, és a testnedveiket szívják. Mindenek tetejébe még további kórokozókat is terjesztenek, amik sokszor teljes méhcsaládok pusztulását okozzák. Méretarányosan a méhatka akkora, mintha rajtunk, embereken egy lapos tányér nagyságú élősködő kapaszkodna.
A méhész egyik legfontosabb feladata az atka elleni védekezés. Megfelelő védőfelszereléssel különböző szereket, technológiát és védekezési módot használunk ellenük. A méhesben számos kártevővel is meg kell küzdeni, nekem és méheimnek egyaránt. Különösen az erdős vidékeken kellemetlenkednek a hangyák, amik megdézsmálják a mézet, a virágport és nyugtalanítják a családokat. A darazsak is sok mézet elhordhatnak, főleg hűvös időben, amikor a méhek összehúzódva őrizetlenül hagyják a kijáró nyílásokat. A madarak közül nyáron a gyurgyalag, télen a harkályok és a cinkék zavarják meg a telelő családok nyugalmát. Sok kárt okoz a nagy és kis viaszmoly. Hernyóik a lépek megrágásával, a fiasítás körülhálózásával és a viasz elfogyasztásával több bajt okoznak, mint a méhek összes többi ellensége együttvéve. Erős, népes családban legfeljebb a kaptár fenekén található hulladékban tanyáznak, de a gyenge családokban vagy a lépszekrényekben annyira elszaporodhatnak, hogy a lépeket teljesen elpusztítják. Az emlősök közül főleg az egerek és a cickányok jelentenek veszélyt. Télen a telelőfürdbe húzódott család mellett behatolnak a kaptárba, összerágnak mindent, és az állandó zaklatással a méh család pusztulását okozhatják. Ezért egérrácsot rakok fel a kaptárkijárók elé, amint beköszönt a hideg. A méhek rosszul viselik a hirtelen hőmérsékletváltozásokat. Ezért vigyázok rá, hogy minél kevesebb hő távozzon a kaptárból. A hőgazdálkodásukat oldalsó és felső téli takarással segítem. Mivel a meleg felfelé áramlik, a szigeteléssel rengeteg energiát spórolunk. A hőszigetelés nem növeli odabent a meleget, csak egyenletes hőmérsékletet biztosít a kaptár belsejében. Hideg, ködös reggel van. A fák csodálatos őszi színekbe öltöztek. A nappalok hűvösebbek, éjszakánként gyakoriak a fagyok. A méhek alig repülnek ki a kaptárakból, megváltoztak a körülmények. Amint beköszönt a tél, a méhekkel való foglalkozás is véget ér. A méhész azonban ilyenkor sem pihen. Télen van a legnagyobb kereslet a méz iránt. Nem csoda, hiszen teljes értékű táplálékról és egyben természetes gyógyszerről van szó. A gondosan kipergetett, leszűrt mézet üvegekbe töltöm és címkézem. A virágtól a kaptáron keresztül az üvegig mindenre odafigyelek. Minden egyes üvegre büszke vagyok. Sok méhész mézfelvásárlóknak adja el méztermését. A lehető leghamarabb megválik a méztől, és nem foglalkozik tovább vele. Én ezt a munkát is magam végzem el. Közvetlenül a fogyasztóknak adom el a mézet. Szépen kiüvegezve, ezzel is népszerűsítve a mézfogyasztást és a kiváló minőségű hazai termelői mézeket. Ezután már csak egy kis műhelymunka vár rám. Az előregedett, sérült vagy heressejtes lépeket kivágom a keretekből. Hozzáadom a fedelezés, az ugépítmény összegyűjtött darabjait, és egy nagy üstben vízzel együtt felolvasztom. Ezt nevezzük viaszolvasztásnak, aminek az alapanyaga a sonkoly. Leszűröm, majd egy-két napos hűlés után megtisztogatva ilyen viasztömböket kapok. Jövőre ebből készítetem az új műlépeket. Gyorsan eltelt ez az év is. Tartalmasan, sok munkával teltek a napok a méhesben. Nem sokára itt az új esztendő. Amint beköszönt,
Ismét egy új fejezet kezdődik az életemben. A méhes szorgos lakói ezután is számíthatnak rám. Ott leszek mellettük, mindvégig.